Családtagok, barátok, rokonok, paptestvérek, valamint egyházmegyei intézményvezetők, városvezetők, munkatársak, tanítványok és számos hívő jelenlétében ünnepelte pappá szentelésének 25 éves évfordulóját Ugrics Tamás pápai káplán, püspöki irodaigazgató, a Szent Imre Általános Iskola hittanára és iskolabiztosa. A zsúfolásig megtelt Szent Imre templomban a hálaadó szentmisén részt vett egykori püspöke dr. Takács Nándor és mostani főpásztora, Spányi Antal megyés püspök. Neki legyen hála azért a sok imáért, szeretetért, segítségért, amit emberektől kaptam életem során. Jézus Krisztust ünnepeljük, ő van a középpontban, kezdte a szentmise elején Ugrics Tamás atya, miután köszöntötte paptestvéreit és a híveket. Papnak hívott 25 éve és kegyelmeivel, hűségével megtartott a szolgálatban. Elsősorban őt illeti a hála és mindazokat, akik szeretetükkel, imáikkal, segítségükkel kísérték utamat. Édesanyám még 12-en voltak testvérek, elég sok unokatestvérem volt, és nagyszüleimtől kezdve felmenőkig, és édesapám, édesanyám is gyakorolta a keresztény vallását, katolikus vallását. Tőlük tanultam kereszténységem alapjait, amit nem tudtam, de nyilván szívembe és lelkembe vésődött. Nagyon jó hitoktatóim voltak, szerzetes nővérek, akik akkor már a feloszlatás után csak félig illegalitásban tudtak működni a plébánián, és nagyon jó plébánosok, papi példaképek voltak előttem. Azt nyugodtan mondhatom, és örömmel mondhatom, hogy amikor beléptem a szemináriumba, én akkor már pap akartam lenni, és nem kérdés volt, hogy vajon most pap akarok-e lenni, és hogy mi ez az egész papság. Tehát akkor egy kiforrott, életre szóló döntést tudtam hozni, de nagyon örültem a központi szemináriumnak, és nagyon sokat köszönhetek tanáraimnak, köszönhetek sokat évfolyamtársaimnak, illetve az ott lévő kispapoknak. Szép év volt, és fontos volt a papi hivatás érlelődése szempontjából. A szentmisében először Csák Lajos, a Szent Imre Iskola igazgatója köszöntötte a diákok körében a jubiláns Tamás atyát az intézmény minden dolgozója nevében. Ezután az iskolások köszönetük jeléül saját rajzaikból készült albumot adtak át, olyan élmények lenyomatait, amelyek Tamás atyához fűzték őket a tanévek során. Nagyon szeretem a tanítást és az oktatást. Ez káplánkoromban Budakeszin kezdődött a gimnáziumban, amikor hitoktató voltam 4 évig, akkor ráéreztem ennek a szépségére, meg hát arra is, hogy kegyelmet, karizmát is kaptam a Jóistentől erre a munkára. Örömmel végzem azóta is. Azt gondolom, amit régi hitoktató nőmtől hallottam, hogy 2 nagyon fontos dolog kell a hitoktatáshoz, hogy higgye az ember azt, amit tanít, és hogy szeresse azokat, akiket tanít. Ez pedig egy nagyon felelősségteljes munkát jelent. Tehát készülni kell az órára, minden évben újabb óravázlatokat kell készíteni, megismerni a gyerekeket, akiket rám bízott az iskola, a szülő, végső soron a Jóisten, következetesnek lenni, egy példamutatást odaadni, és hát elsősorban persze Krisztus felé vezetni őket, mert hát ez a legfontosabb tanításban is, a nevelés és a krisztusi lélek kiformálása a gyerekekben. Hálaadásra gyűjtünk össze mindannyian, 25 évért adunk hálát, de én most azokért az eseményekért, történésekért mondok köszönetet a gondviselőnek, amelyeket a püspöki palotában az együtt végzett munka során veled megtapasztalhattam, mondta meghatottan Kis János, általános helynök nagyprépost. Azt gondolom, hogy erre születni kell. Tehát ezt nem lehet megszeretni, szerintem nagyon megtanulni sem. Vagy örömmel végzi valaki ezt a mondjuk így aulai vagy irodai szolgálatot, vagy pedig nem tudja végezni. Én azt gondoltam, ha szabad ilyet mondani, amikor ide kerültem, hogy addig tudom ezt jól csinálni, ameddig a papírok mögött látom az embereket. Én sosem egy aktát látok magam előtt, hanem egy embert vagy embereket, akiknek fontos ez az ügy, akiknek így papíron keresztül el kell intézni valamit, segíteni az életükön. Az ezüst mise ünnepi szentbeszédét Spányi Antal megyés püspök tartotta. Tamás atyához szólva elmondta, benne olyan papot ismertünk meg, aki egész hitével, személyiségével, szellemi erejével arra törekszik, hogy az ima és az állandó tanulás által a mai ember problémáira választ találjon, hogy Krisztusban megerősödjenek mindazok, akiket ő rábízott az Úr. Az emberek változnak, és minden változik, de a szilárd alap az Jézus Krisztus.
Az emberek megköszönik azoknak, papoknak és világiaknak is, akik elvezetik vagy közelebb segítik őket Krisztushoz. Mindenki más kihullik az ember emlékezetéből. A legvégén csak azok maradnak meg, akik engem közelebb vezettek Istenhez, megtanítottak Krisztus szeretetére, mert minden mulandó a világon, illetve minden eszköz a világon ahhoz, hogy az örök életet elnyerjük. Tehát én ebben látom a tanítást is, irodaigazgatói munkámat és bármilyen lelkipásztorkodást, hogy Krisztusról beszélni, Krisztus életéről, tanításáról az embereknek hiteles tájékoztatást adni, és hát megpróbálni a magam életében is, amennyire sikerül ezt bemutatni. A Te Deum eléneklése után Ugrics Tamás atya köszönő szavai következtek. Elsősorban Istennek adott hálát, majd paptársaiért, családjáért, az egész ünneplő közösségért. Megköszönte az iskola tanárainak, a diákoknak, a hivatali munkatársaknak a mindennapi készséges együttműködést. Igazából minden nap, minden élethelyzet nagy-nagy öröm. Irodában és püspökatya mellett is, liturgikus szolgálatban, tanításban is próbálom az örömöt és az értéket magamba megőrizni és erre építeni a további szolgálatomat. Minden személyes találkozás egyfajta megerősítés a papi hivatásban. Minden olyan szép liturgia, amit végzünk, egy megerősítés, minden diák, minden tanítványom sikere, akár tanulmánya, akár lelki sikere, azért az én sikerem is. Sok szépet kapok jó Istentől, tehát köszönet illet mindenkit, aki ebben engem segített, és elsősorban köszönet illeti a jó Istent, aki kegyelmével segít és erőt ad. Ugrics Tamás atya végül köszönetet mondott azért, hogy szolgálatát Székesfehérvár városában végezheti, ahol Szent István és sok magyar szent nyomdokain járhat.